Elég nekünk? Csak elég. Jaj. Keresem a fürdőgot. Kipakolom. A lapot van. Hello! Kangó. Csóka! Igen. Nyár van. Nem lehet fürödni. Jaj, mi van ott? Szemétdob. Jó van. Ott volt valami. Tudom. Mi van ott? Béka. Hol vannak? Na, azért annyira ne legyél már. Nézd meg, hogy mi van. Nézd meg te. Én, de nem áll, le szakad. Bemehetünk oda. Nem áll. Le fog szakadni. Nyugodtan. Anya alatt. Most már tudja, hogy le fog szakadni. Most már tudni. Mi az? Menni. Figyelj, figyelj, meg. Valaki tud úszni, ha Henny beleesett? Nem. Abba a 2 centibe. Hát ilyen. Úgyis bele fog esni. Túlélő. Milyen, nézd meg, milyen a víz, anya. Nagyon jó. Én ez itt a szemétben. De jó. Gyere már be! Jó levegő van itt. Semmi gáz nincs. Köszi, köszi. Éva? Nem kérek, köszönöm. Szerintem igen. Majd megyünk. Gyere, Diatök! Ne menj elé! Ne menj elé, hadd jöjjön. Dehogy nem. Sikerül, Dia, hajrá! Olimpiai bajnok! Nem fogom megcsinálni. Új kínáros. Nem. Hova osztatok, de? Dia, mint halászó izé. Nem fürdő. Üljön le. Foglal helyet. Jaj, de Helyetek. jó, hogy leszakad a gyerekem. Nyaralunk. De egyébként itt hol van strand? Már nem azért. Azt mondta, hogy a legvégén szerintem ott. Mi van helyet foglal? Mindjárt lees. Amúgy Ugye jó. beleesünk a 2 centi. Nem áll! Nagyon fél a Dia. Én is egyébként. Ne féljek, de hogy nem. Jó, de jó! Mindjárt megyünk. Nem áll, jó a kamera, az anya! Ne! Ne! Mit a szemedet? Aha. Ha véletlen. Jó. És akkor holnap lesz az első fordulótok? Hogy? Mert Hát holnap lesz nekünk. szerda óta van verseny. Holnap. Ilyeneket azért nem vegyél fel. Jaj, az nem haladtott. Nem. Gyere már! Ne!